Számos szív- és érrendszeri beteg lett rosszul az elmúlt hétvégén, és sok vízparton történt traumás sérülés, valamint a mélycsípések ellátása adott munkát a megyei mentőszolgálatnak a Hőségben. Az egyenruhások vonulási száma jelentősen megemelkedett az elmúlt napokban. Megnövekedett azon betegeink száma, akik daráscsípés miatt hívtak mentőt, tehát ezek a bogarak is gondolom szomjasak, és megpróbálnak valahol nedvességhez jutni, tehát nagyon figyeljünk oda, amikor étkezünk, amikor italt fogyasztunk. Több víz is fogy a forróságban, mint egy átlagos nyári napon. A Fehérvíz ZRT műszaki vezérigazgató helyettese szerint azonban nem emelkedett meg drasztikusan a fogyasztás. A csúcs a júliusi kánikulában volt. Az elmúlt néhány napban még nem nőtt meg annyira, mint július elején, mikor a nagy kánikula volt, akkor volt olyan napunk is, amikor 26 ezer köbméter víz fogyott a városban, most az elmúlt napokban 24 ezer köbméterre ment föl. A vízre nem csak az otthonokban van szükség, nagy keletje van a romkertnél felállított párakapunak is. Vannak, akik a napi teendők elvégzésének sorrendjét úgy állítják össze, hogy ez a kapu mindenképp útba essen. Nagyon jó, nagyon jó. De olyanok is vannak, akik most először használják a frissítés ezen módszerét. Nagyon kellemes és süsítő, és nagyon jó, hogy felállították, mert a meleget nem nagyon bírom. Délelőtt jöttünk erre, akkor még nem üzemelt. Visszajöttünk erre még egyszer, hogy megnézzük milyen. A Hőség hétfőn tetőzött. Az előrejelzések szerint a következő napokban lehűlésre lehet számítani. Kedvíradóra hideg front éli a térségünket. Lesz zápor és zivatar. A hőmérséklet pedig 25 fokig emelkedik csak.